100. 100. 100. Prilozi. Határozó szavak. Határozó szavak. Već jednom. Još nikada. Már egyszer, még soha. Már egyszer, még soha. Jeste li već jednom bili u Berlinu? Volt már ön egyszer Berlinben? Volt már ön egyszer Berlinben? Ne, još nikada. Nem, még soha. Nem, még soha. Netko, nitko. Valaki, senki. Valaki, senki. Poznajete li nekoga ovdje? Ismer ön itt valakit? Vagy valakiket? Ismer ön itt valakit? Valakiket? Ne, ne poznajem nikoga ovdje. Nem, nem ismerek itt senkit. Nem, nem ismerek itt senkit. Još ne više. Még, már nem. Még, már nem. Ostajete li još dugo ovdje? Sokáig marad még itt? Sokáig marad még itt? Ne, ne ostajem više dugo ovdje. Nem, már nem sokáig maradok itt. Nem, már nem sokáig maradok itt. Još nešto. Ništa više. Még valami? Semmi. Még valami? Semmi. Želite li još nešto popiti? Szeretne még valamit inni? Szeretne még valamit inni? Ne, ne želim više ništa. Nem, már nem kérek semmit. Nem, már nem kérek semmit. Već nešto. Još ništa. Már valamit? Még semmit. Már valamit, még semmit. Jeste li već nešto jeli? Evett már valamit? Evett már valamit? Ne, još ništa nisam jeo. Jela. Nem, még nem ettem semmit. Nem, még nem ettem semmit. Još netko. Više nitko. Még valaki? Már senki. Még valaki? Már senki. Želi li još netko kavu? Szeretne még valaki kávét? Szeretne még valaki kávét? Ne, više nitko. Nem, már senki. Nem, már senki.